Браво! Ez nem egy népdal, viszont a népzenén alapul a lovaknak a vágtázását, tehát hogy kirgiz pusztán elképzeljük, hogy a lovak vágtáznak, ezt fogjuk hallani majd most a komusz hangszerén. Astában, astában, megy a nap lefelé, ballag már a világény, ballag már a világény, a mennyasszony elé. Bemegy a szobába, ráül a lucára, búra hagyja a fejét, siratja a kedvesét, siratja a kedvesét. Istenem, Istenem, haj, mit kellett megélnem,
Jaj, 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 annak a legénynek, aki már maghalom az életűje. Lám az enyém villam a legfaluban, ha mégis a szívem soha nyugodalomban. Lám az enyém villam a legfaluban, ha mégis a szívem soha nyugodalomban. Anyám, anyám, édes kedves anyám, te voltál a főnevelő dajkám, lányságomnak jaj, de megőrültél, ha engem nagy hazara fölneveltél. Anyám, anyám, édes kedves anyám, te voltál a főnevelő dajkám, fölneveltél engem ekkorára, barna legény szíved hajdarmára. De fölneveltél engem ekkorára, barna legény szíved hajdarmára. Hogy amit a meszli Kazaksztánban a nogály nép énekel, az a dal mennyire hasonló a mi magyar dalunkhoz, ami ott a felvidéken van, tehát elég nagy távolságban. Úgyhogy ez a blokk következik magyar és nogály dallammal. Mikor Gergely legény volt, jaj, micsoda szép legény volt, édes Gergelem, kedves Gergelem. Mikor Gergely legény volt, csipke
voltam, jaj, de szép kislányka voltam, édes Gergelem, kedves Gergelem. Pántlikáim zurrogtak, papucskáim kopogtak, édes Gergelem, kedves Gergelem. Papucskáim zer-zer-zer, papucskáim her-her-her, édes Gergelem, kedves Gergelem. Yetişmek için
Thank you.